Ma a 21. század egyik legsokoldalúbban használható technikai eszköze a drón. Ipari alkalmazását tekintve potenciális lehet például építőipari kivitelezéssel foglalkozó cégeknél, például új épületek, új ingatlanok építésénél, már meglévő épületek felújításánál, átalakításánál, vagy ha kifejezetten tető szerkezeti kivitelezéssel foglalkozó cégekről beszélünk, akkor új tető építésénél, illetve már meglévő tető átalakításánál. A pilóta nélküli légijárműveknek a sokoldalúsága 3 tényezőn alapszik. Az egyik és talán legfontosabb tényező az az eszközzel végrehajtható műveleteknek a gyorsasága, illetve az egyszerűsége. Bármilyen egyéb technikai eszköz nélkül, gondolok itt például a létrára, végrehajtható egy akár magasan lévő tetőnek a felmérése, ennek a tetőnek a megfigyelése, és ezeken a későbbiekben létrehozott 3-dimenziós pontfelhőkön különböző méréseket tudunk elvégezni. Következő erénye a pilóta nélküli légijárműveknek az a költséghatékonyság. A költséghatékonyság az összeköthető az eszközök sokoldalúságával. Ide tartozik például, hogy ugyanazt a munkát sokkal kevesebb időben telik elvégezni egy személynek, mint korábban alkalmazott hagyományos eszközökkel. 2-dimenziós fényképek segítségével 3-dimenziós modelleket állítunk elő, és ezeken a 3-dimenziós modelleken tudunk mi centiméter pontosságú méréseket végrehajtani. Mik lehetnek ezek a mérések? Ide tartozhat például egy eresz, vagy például egy tető oldal hosszúságának a mérése, tető magasságának a mérése, tető felületének a mérése, illetve, ami kifejezetten a 3 dimenzióhoz köthető, térfogatot tudunk mérni egy 2-dimenziós fénykép segítségével is. A geometriai méréseken kívül számos más funkciója van még ezeknek a fotogrammetriai szoftvereknek. Például a 2-dimenziós fényképekből én a későbbiekben egy magasságmodellt, digitális magasságmodellt tudok létrehozni. Ezen a digitális magasságmodellen megjeleníthető az adott területnek a magasság változása, amely egy esetleges ingatlan telek beépítésekor hasznára lehet a kivitelezőnek. Az infrakamerával felszerelt drónok és az ezzel végrehajtott repülések segítenek nekünk, hogy felmérjük az adott ingatlannak az energetikai állapotát, esetleges hőhidakat tudunk felfedezni az ingatlanon, akár az ingatlan tető szerkezetén is, illetve képesek vagyunk a pilóta nélküli légijárművekre szerelt infrakamerával telepített napelemrendszerek működési hatékonyságát figyelni. Már nagyon sokan meglátták a lehetőséget az ipari drónokban, ezért érdemes minél hamarabb rálépni erre az innovatív területre.